Sziasztok! Tavasz és nyár. Nem akarok még 50 tavaszt végignézni. Rügyek kinyomakodását az ágakon, virágkifakadást, bezöldülést, feltámadást. Csapda a mező, a völgy, a hegy, a part, az ágy. Csapdába csal fönn a magas. S a gondolat, hogy ezt leverjem Istenen, oly képtelen, mint a tévébe rúgni hatalmasat, hogy a mesefigurák meghalljanak. Beszéljünk inkább a nyarakról. A nyarak tök üres kockák. Na jó, hát van bennük lomb, meg zúgás. A lomblevelek fickándozó halak. Ez meg éppen csak azt jelenti, hogy egy tenger mélyén lebegek, nem szabadna tudnom lélegezni. Következő szöveg a Sinek mellett című. Vonatsinekkel volt szomszédos a ház. Sok állat pusztult el nálatok, a falakat megrázták az elvágtató szerelvények, annak idején el is vettek egy darabot a kertből, hogy még több sin legyen. Amikor megérkeztem aznap, már hiányzott a mellső mancsa annak a szürke macskának, erek lógtak belőle, hús és inak, a patikában nagyobb méretű sebre kértem a sebfertőtlenítőt. Folyt a vörösbarna lé, a hús, az erek és inak közt, a kötés csak később jött, a friss sebre nem tehettük. A ház régen el lett adva, te is eltűntél. Többször láttam később egyszer a Nyugatinál, ott találkoztam egy barátommal, szódárszifon szemüvegben ült azt a kéregetőt, aki arcra annyira emlékeztetett rád. Anyám hallani se akart erről, egyáltalán rólad, hiszen annyi esélyt kaptál, és valóban. Miért nem kérdezem meg a nevét? Mondta az a barátom, mikor neki is beszéltem a hasonlóságról. Az Eiffel tér füvében ülve nem kérdeztem, gondolom nem te voltál. Állatorvos és fájdalomcsillapító szerek nélkül végeztük el a nevezzük így kezelést. A dolgok szerencsésen alakultak, szép lett a csonk. Nem. Nem láttam még a következő szövegnek a címe. Nem láttam még az erdő mamut nagyságú dobogó szívét. Pedig a fák törzsét kerülgetve sokat kóboroltam. Most is az erdei utakat járom és a szántóföldeket. Te üztél ki ridegségeddel a tájra, amely félig meddig a paradicsom. Te, akinek szemei az erdőt idézik. Te, aki úgy féltettél valaha, mint sovány ragadozó az éltető húst. Idegen civilizáció barkácsolta a vadászleseket. Fölmászom egyre, amely a mezőperemén áll az erdő határában. Leülök odafönt a deszkapadra. A legelő őzeket bámulom, és az elragadtatott naplementét. Ezen a vidéken tanultam meg, hogy minden dolog eltáncolt mozdulat. A kuporgó kő épp úgy, mint a szálló füst és a foszló falevél. Itt borul rám az éjszaka. A mező most olyan, akár a kifeszített vak víztükör. Nem tudom, mennyi üzemanyag lehet egy ilyen szerkezetben. Egészen közel, lent a fák között motoz valami. Remélem nem perzselik meg a kicsapó lángok, amikor a vadászles elstartol a földtől.